A másik fontos újítás az volt, hogy vállalták az eladott gépek szervizelését. Így a vásárlók a rendszeres és szakszerű karbantartásra is számíthattak. A 60-as évek végére a traktorok elterjedésének nem volt akadálya. A szabványosított, megbízható és optimalizált teljesítményű traktorok elindulhattak meghódítani a világot. A gyártók azzal dicsekedtek, hogy gyártmányuk minden éghajlaton és a világ minden táján hibátlanul működik majd. Ez volt a csábítás trükkje. De vajon azok közül, akik megcsodálták és kipróbálták a traktorokat, hányan tudták megvenni és üzemeltetni? Traktorokra vágytak a világ minden részén. A traktorral át lehetett menni a rizsföldeken, állta a trópusi nap hevét, és egy bárkára is rá lehetett tenni, ha a szomszédszigeten volt rá szükség. Erős, vonzó küllemű, fáradhatatlan. Hogyan lehetett volna ellenállni a csábításnak? Végül az a mulatságos helyzet állt elő, hogy az afrikai gyakornokok mentek el a francia parasztokhoz, hogy dicsérjék előttük a traktor erényeit. A hegyvidéki falvakban tartott legtovább az ellenállás. A Menard család tagjaitól is azt kérdeztük, hogy mikor vették meg az első traktort. Mikor adtuk el azt a két tehenet? 67-ben és 69-ben vettük meg a masinát. 69-ben? Nem 67-ben vettük? Nem, tartogattam egy kicsit a pénzt, emlékszel? Hogy megépítessem a disznóolat. Igen, emlékszem. Te vezetted őket. Kiabáltál is velem, ha nem mentek egyenesen. Megesett. Emlékszem, mennyit küszködtünk velük a földeken. Miért akartál traktort venni? Azért döntöttem így, mert növelni akartam a birtokot. De eleinte én is bizonytalan voltam, mert néhány szomszédunknak volt traktora, és láttam, hogy lovat fognak elé. Hogy lovat fogtak a traktor elé? Ahogy mondom, befogták. De miért? Mert ha a traktor kereke beragadt a sárba, a ló megrántotta és kihúzta. Értem. Ma már jobbakat gyártanak. De akkor egy örökké valóságig tartott begyűjteni a gabonát. Ma meg... 8-10 napig tart. Igen, 8-10 napig tart a begyűjtés ezekkel a modern kiegészítőkkel. A modern traktorhoz, a különféle feladatok elvégzéséhez már sok tartozék jár. Aratás idején megfogja, kocsira teszi és elszállítja a szalmabálákat. De lehet vele ásni, boronálni, talajt szellőztetni és vetni is. Sőt, mi több, mindezt egyetlen ember végzi. Nincs szükség tucatnyi napszámosra, mint régen.
A mai mezőgazdaságban sokféle feladatra képes traktorokra van szükség. Már nem csak vontatásra használjuk, mivel a kétkerék meghajtásról áttértünk a négykerék meghajtásra. Sokkal jobb motorikusan is. A traktor hidraulikus erőgép is, alkalmas más gépek működtetésére. A modern traktor már egy komputerizált információközpont, mellyel szabályozhatjuk a többi gépünket. A traktor formája olyan, amilyennek megszoktuk. De már mérő és információs műszerekkel is fel van szerelve. Dominik Düy 200 hektáron termel gabonát. Ott még nem tartunk, hogy szóban adjon parancsokat a traktorjának, de kommunikálni már tud vele. Itt van ez a kijelző. Ennek segítségével ellenőrizni tudom a traktor különböző funkcióit és működését. Például innen tudom, hogy hány hektárral végeztünk, vagy megnézhetem, hogy egy óra alatt hány hektárt szántottam föl. Ez most 1,2 hektár. A kijelző lehetővé teszi, hogy jobban kihasználjuk az időt, és hogy közelítsük a traktor teljesítményét a minőségének és a teljesítő képességének a határához. Lehet, hogy a gépesítés üteme nem marad olyan nagy, mint amilyen most, de ez a fedélzeti számítógép meg a traktorral működtethető gépek elősegítik, hogy a mezőgazdaságból élők nagyobb tiszteletben tartsák a környezetünket, és ez szerintem nagyon jó dolog. A traktor térhódítása megváltoztatta a vidéket. Eltűntek a baromfiudvarok, a marhaitatók, a földet túró disznók és a trágyadombok. Mások lettek a zajok és a szagok, de eltűnt a vidék festőisége is. A városiak, akik hétvégenként vidékre kirándulnak, a jó vidéki levegőt akarják érezni, a falusi életet akarják látni, ezért aztán egy kis csalódás éri őket. Megmondom őszintén, én jobban szeretek így élni, mint ahogy az apám vagy a nagyapám idejében éltek az emberek. Én megengedhetek magamnak néhány nap szabadságot, sokkal többet nem, míg apám, de főleg a nagyapám idejében ez elképzelhetetlen volt. Szerintem most jobb a földművelők élete. Randevúzni nem nehéz, először elviszed a lányt táncolni. A 70-es években készült filmben Firmen csábítási módszerének fontos eleme volt a kis 20 lóerős traktor. Kérdezd meg tőle, eljön-e egy körre, aztán vidd el Matthew pajtájába. Ott aztán lassan közeledsz hozzá, és végül azt mondod neki, Húsz évvel később még hatásosabb fegyvert vethetett volna be. 10-szer több lóerő van benne, a formája pedig olyan vonzó, mint egy sportkocsié. Ez a traktor már igazán szexi. A legkiválóbb az utakon. És a földeken. Reggel 6 óra van. Wisconsin államban 300 kilométerre Chicagótól Jim Wildman és 2 fia 450 lóerős traktoraikon munkába indulnak a 3000 hektárnyi kukorica és szójaföldekre. Jim nagyon büszke a traktorai erejére és a birtoka nagyságára is. Most ő az idegenvezetőnk. Amit itt látnak, az mind az én szójaföldem. Az is az enyém. Az én szójaföldjeim vannak az út mindkét oldalán. Ez a tábla körülbelül 400 hektáros. Ott van a kukoricám. Az ott a lányom háza, és ott megint a mi kukoricánk van, meg erre is. Komoly pénzt fektettem be, de megtérül, mert nem kell minden évben új traktort vennem. Némelyiket 4, 5, akár 6 évig is megtartom. Nagy figyelmet fordítunk a karbantartásukra, így tökéletes állapotban vannak, nem is nagyon kell őket javítani. Ez a kukoricaföld is az enyém, egészen addig a farmig a tábla sarkában. Ez Jim farmja.
A hatalmas silók fémburkolata csillog a napfényben. Ezekben tárolja a gazda az évente megtermelt sok ezer tonna gabonáját. Jim sikeres ember, de hosszú utat kellett megtennie idáig. Néhány hektár földdel kezdte, és ma sem felejtette el azokat a szűkös esztendőket. Nem hiányoznak neki a gyermekkorában megszokott háziállatok. Sikerének jelképei a traktorok, melyeket az elmúlt 40 évben vásárolt, gondozott, javítgatott, és amelyek hűségesen és megbízhatóan szolgáltak ebben a mintagazdaságban. Látható, hogy a traktorait még ma is munkába lehetne fogni. Yeah, just a little triangle feel. Yeah, I went and made one hop out of it. Yeah, you did some, but I think Robbie's got it all done except way to the east. There's a little bitty field back in there. Kihasználva az utolsó szép szeptemberi napokat, ma kezdik a több száz hektárnyi kukorica betakarítását. Jim aprólékos gonddal szervezte meg a munkát. 2 fia és néhány idénymunkás segítségével állandó körforgalom lesz a kukoricaföldek és a silók között. Körülbelül 70 hektárt aratunk le naponta. A pótkocsikkal felére tudjuk csökkenteni a betakarítás idejét. Ezek a kocsik állandóan úton vannak az aratógépek és a silók között. Egész nap dolgozunk, még ebédelni sem állunk le. Reggel 7-kor kezdtük a munkát, és este 11-ig aratunk. Jim, az apa úgy tartja, hogy a traktorainak köszönheti a sikereit. Craig-et, a fiát inkább a gépek hatalmas ereje bűvöli el. Egy csipetnyi költészet a mindennél fontosabb profit világában. Kis kirándulás a birtok parkjában, aztán pihenő a tópartján. De mitől olyan vonzó a motorba sűrített sok-sok lóerő? Jó, elmondom, mitől olyan szuper ez a traktor. A motort átalakítottuk, most turbo meghajtású. Ezért alaposan meg kellett erősítenünk ezt a hátsó részt. Maga a motorblokk eredeti, ahogy kijött a gyárból, de minden mást itthon alakítottunk át. Hogy igazából mekkora a motor ereje, még mi sem tudjuk. Az a komikus az egészben, hogy több mint 6 hónapot dolgoztunk rajta, és mindezt csak egy 13 másodperces futamért. Craig állandóan tökéletesíti a motorját, mert egy nagy cél lebeg a szeme előtt. Győzni a traktorpullingon. A traktorhúzás igen furcsa sport. A traktornak több tonnányi terhet kell elhúznia úgy, hogy közben fékezi is egy hatalmas ekevas, mely mögötte szántja a földet. A fantáziadús tulajdonosok teljesen átalakítják a traktorokat. Némelyik nagyobb teljesítményre képes, mint egy repülőgép motor. Ez a különös versengés mindig tömegeket vonz Észak-Európában és az Egyesült Államokban. A versenyzők a győzelem érdekében egymást sem kímélik, a gépeket pedig kegyetlenül meggyötrik. Ez az új traktorgeneráció nagyon zajos, nagyon erős és teljesen haszontalan. Semmibe veszi a traktorhoz hagyományosan kötődő fogalmakat, a munkát, a komolyságot és a szerénységet. Mintha egy sci-fi szörnyei lennének, de kirobbanó erejük, a dübörgésük és az áradó füst lelkesíti a 3. évezred fiataljait.
A kótyagos farmerek hazájában mindenre van közönség. A Combine Crossra, a Traktocrossra. Itt a száguldó kerekek szántják a talajt. Mindez alig emlékeztet azokra a hosszú napokra, amikor a traktor magányosan húzta az egyenes barázdát a szántóföldön. Lehet, hogy ezek a versenyek, ahol minden piszkos trükk megengedett, arra valók, hogy elűzzék a múlt emlékét. A múltét, melyet a kényszerűség és a túlzott józanság jellemzett. A nagyszerű masina, a nagyapa álma, amibe belefektette minden megtakarított pénzét, az unokák játékszere lett. Játékszer, amit össze is lehet törni. Régen a parasztok a társadalmi ranglétra legalsó fokán